Kis késéssel ugyan, de a BMW is megcsinálta a maga 4 ajtós kupéját, ahogy azt a Mercedes kezdte a CLS-sel és az Audi folytatta az A7-essel például. Ő a 6-os Grand Coupé, egy picivel nagyobb a sima 6-os kupénál, egy nagyon picivel rövidebb a 7-es limuzinnál, nagyon szép, nagyon nagy, nagyon drága, nyilvánvalóan, és amint látszik, egészen elképesztő matt a fényezése. 6 vagy 8 hengeres benzinmotorra, illetve egy ilyen ikerturbós 6 hengeres dízzel lehet megvenni a 6-os Grand Coupét. Ez 313 lóerős, 630 Nm-es, alig több mint 5 másodperccel gyorsul 100-ra, és még egy nagy levegő simán megfutja a 250 km/h-t. Azt mondja a BMW, hogy a Grand Coupé egy 4 plusz 1 személyes autó, és amint jól látszik, a középkonzol tényleg annyi helyet elvesz a hátsó láttérből, hogy valószínűleg itt senki nem szeretne középen utazni. Kettő felnőttnek viszont kényelmes az autó, hosszú távra is próbáltam és tudom, és aláírom, hogy ez majdnem olyan kényelmes, mint akár egy 7-es limuzin. Amit ma egy autó tudhat, azt ez a 6-os Grand Coupé tudja. Ha kell, akkor helyettünk vezet, nyomja a gázt, nyomja a fékpedált, a 8 sebességes automata váltó és az aktív kormány zseniális, állítható szinte minden futóműtől a gázreakcióig, lehet vele hülye gyerekest játszani és pörögni a parkolóban, amit senki ne csináljon, és lehet nagy vonalúan fölényesen vonulni. Ennyi pénzért igazából el is várjuk azt, amit a 6-os Grand Coupé nyújt. Ezzel a rendszerrel ön egy olyan kívánt sebességet állíthat be, amelyet zavartalan haladás esetén a gépjármű önműködően az adott értéken tart. 23,8 millió forint. Az jó sok pénz, nem? Ennyiről indul a 640D Grand Coupé. Ez a tesztautó viszont 37 millió forintba kerül. Ez van, ezek az anyagok, ezek az extrák, ez a kategória, ez jelen pillanatban ezt tudja, illetve hát a BMW ennyit kér ezért a csomagért, és én azt gondolom, hogy lesz is rá bőven vevő, mert az autó jó, az autó szép, különleges, és minden szempontból kielégíti a luxus igényeket.